Kedves barátaim! Szeretném bemutatni az új oktatási rendszert, amelynek segítségével a gyermekek önállóan megtanulhatnak írni, olvasni. A mese egy rablóbanda bemutatásával kezdődik. Tagjai a farkas, a róka, a kandúr és egy láthatatlan figura. Mikor ezt a tanuló a tollal körberajzolja, előtűnik a patkány alakja. A körberajzolás a következő 10 képben is feladata a tanulónak, hogy megszokja a toll kezelését. A farkas elvezeti társait a jósnőhöz, aki azt jövendőli nekik, hogy a fagylaltos gyerekek útja mesés kincsekhez vezet. A fagylaltos bácsi gyerekei, Lali és Lili gondtalanul játszanak. Édesanyjuk korholja is őket, hogy nem törődnek a tanulással. Éjszaka a rablók elrabolják a gyerekeket, és begyömöszölik őket a fagylaltos kocsiba. A 2 gyerek azonban kiszabadul, és a kikötőben elbújnak egy csónak ponyvája alá. A csónak gazdája, a bölcs Ali, reggel útnak indul lefelé a folyón, és csak későn fedezi fel a menekülőket. Történetüket hallva megesik a szíve rajtuk. Közben a banda már ismét üldözi, és lassan beéri őket. Ebben a válságos helyzetben a folyó kanyarulata után feltűnik ABC ország. Ali ide kormányozza a csónakot. A banda pedig Viszkiországban köt ki, csak a patkány ered a menekülők után. Az ABC palotához érve Ali elmagyarázza, hogy ebben a palotában minden kívánság teljesül egy feltétellel. A kívánságot le kell írni. Lali elkeseredik, mert tanulás helyett csak játszott, de Ali megnyugtatja, hogy lesz segítsége, mert barátjuk a tanuló majd kisegíti őket írással, olvasással. Az ABC palotában a sötét kirakatok mögött kalandokkal teli világok rejlenek. A tanuló körberajzolja a kiválasztott kirakatot, hogy a szereplők belássanak erre a helyszínre. Ezzel elkezdődik a kalandozás ABC országban, egyúttal kezdődnek az írás-olvasás gyakorlatok, amelyek révén a tanuló beavatkozik a mese történéseibe. Gyerekek, gyertek utánam, ilyet még nem láttatok. Csodálatos helyen élnek ezek az állatok, és nekünk sok kalandban lesz részünk itt. De nem csak nekünk 3-unknak, hanem neked is, kis barátom. Te leszel ezekben a kalandokban a legfőbb segítségünk. Meglátod, igazi hős leszel, aki csodákra képes. Mindenki téged fog bámulni és szeretni. Most pedig kezdjünk megismerkedni az állatokkal. Itt van mindjárt ez a kis cica. Szeretnéd őt közelebbről megismerni? Akkor legjobb lesz, ha lerajzolod a cicát, nem is egyszer, hanem 3-4-szer. Látod alul a 2 sorban ülő éhes cicákat? Ha az alsó sor cicáin a halvány vonalat átrajzolod, a cicák tejet kapnak Lilitől. Az első cica fején egy piros fénypont villog. Fogd a tollat, és tedd a villogó pontra. Megvan? Köverd szépen a tollal a fénypontot, és sorban rajzold át a cica halvány vonalait. Csináld, légy ügyes! Ugye nem is olyan nehéz ez a feladat? Látod, életre kelt a cicád, már issza is a tejet. Most folytasd a második cicával. Már a második cica is jól lakik. Most folytasd a harmadik cicával. Most, hogy a segítségeddel jól laktak a cicák, elmentek megkergetni az egereket. Remélem, hogy csak játékból, és az egerek nem ijednek meg nagyon. Főnök, figyelem őket, de itt most veszélyes helyzet alakult ki. Ezek itt egy egész csapat macskát indítottak harcolni az egerek ellen. Félek, hogy engem is kiszimatolnak, egyelőre távolabbról figyelek.
Ugye milyen aranyos kis állat? Most őt fogjuk rajzolni. Látod alul ezeket a nyuszi fejeket? Ha ügyes leszel, a nyuszik kinder tojást kapnak, hogy elvihessék. Figyelj csak, valami fura alak mászik felénk. Jé, Lali, ki ez? Hát, azt nem tudom. Mondd csak, Ali, ki ez a furcsa állat? Még sosem láttam ilyet, mintha lassított felvételen közlekedne. Bemutatom a legnyugodtabb élőlényt, a lajhárt. Soha nem siet. Nekem ismerős a név, anyukám gyakran hívott így például, amikor lusta voltam megcsinálni a leckét. Szervusz, Lajhár, én Lali vagyok. Én meg Laci, ez pedig a kis Lulu. Biztos nagyon kell vigyáznod, azért mászol lassan, hogy le ne ejtsd. Tudok én kétszer ilyen gyorsan is mászni. Megmutassam? Megy, mint a szélvész? Sajnos nem megy gyorsabba, pedig nagyon igyekeztem. Na most mutasd meg, mit tudsz. Gyorsítsuk a Lajhár mozgását. Írd le, hogy Lajhár Laci és Lulu most már fürge. L. A. J. H. A. R. Lajhár. No hát, Lali, ez, igen. Bravo, bravo, ez nagyon jó volt. Igen, tényleg jó volt, ezért most kapsz egy névjegyet. Viselheted a nyakadban a L betűt. L, mint Lajhár. Köszönöm. Betűt viselni rangot jelent ABC országban. Lali, te is kapsz egy névjegyet, L, mint Lajhár Lali. Na, ez nem volt szép tőled, Lili. Figyelj csak, szeretném, ha Lili nem nevet neki, de én hiába kérném, talán rád hallgat. Üzend neki, létszi, hogy nem vagyok lusta. Mondjuk, írd le, hogy Lili ne neves, Lali nem lusta. L. I. L. I. Li. Li. Tudom, hogy nem vagy lusta, csak nem szereted az unalmas feladatokat.
Szervusztok, talán még nem ismertek, én Lóci vagyok. Azt csicsergik a madarak, hogy itt valami névjegyeket osztogatnak. Kaphatok én is egy L betűt a nyakamba? L, mint ló. Hát kérdezzük meg a Lajhárt, hogy hajlandó-e megosztani veled a dicsőséget. Mit szólsz hozzá, Lajhár? Hát nem is tudom. Ezt át kéne gondolnom. Én sajnálom Lócit, miből állna megengedni, hogy ő is hordja a L betűt? Csak egy kis időt kérek ehhez a fontos döntéshez. Segítsünk Lócinak, ha leírod, hogy kedves Lajhár, ne légy önző, akkor biztos megengedi. Ugye segítesz? E D V E S kedves Közben átgondoltam a dolgot, miért ne osztozhatnék a lóval a dicsőségen. Legyen neki is névjegye, csak vigyázz, le ne repüljön a nagy vágtatásban. Na ez szép volt tőled, Laci. Nagyon boldog vagyok, hogy veled együtt hordhatom a L betűt. Köszönjük! Látod, milyen boldogá tetted Lócit? Most pedig tessék, Lóci, viseld büszkén a betűdet, és vigyél minket egy kicsit a hátadon. Csak tessék, üljetek fel a hátamra, már úgyis hiányzott egy kis edzés. Laci, mi most elmegyünk. Kérlek, mozogj óvatosan a magasban, vigyázz a kis Lulura. Hogy ne felejtsék el, jó lenne egy táblára felírni nekik, aki lassan jár, tovább ér. Ali, kérlek, varázsolj egy üres táblát valamelyik ágra. Csiribí, csiribá, itt a tábla. Már csak fel kell írni rá a szöveget, amit a felső sorban látsz. A K I A I Pattanjunk fel Lóci hátára. Nem megy, vagy én vagyok kicsi, vagy Lóci nőtt túl nagyra. Látom már, hogy kell egy kis segítség a lovaglás megkezdéséhez. Légy szíves, írd le, hogy Lili és Lali felül a lóra. Akkor talán sikerül. L I L I Li Végre fent vagyunk, indulhatsz, Lóci. Lóci, azért ne siess, elég, ha cammogsz, mint a Lajhár. Szia, viszlát, szeressétek egymást!